Köszöntöm nézőinket, Önök a Tolnatáj televízió híradóját látják, Ragoncs Rita vagyok, főbb témáink néhány mondatban. Zavartalan ünnep, nem történt káreset a temetőknél. Temetkezési hagyományok, új szokások jelentek meg. Testületi ülés Tolnán több projektről döntöttek. Fát ültettek a babáknak, 34 dombóvári család kispolgára kapott csemetét a városban. Zavartalan volt minden szentek ünnepe a temetőkben, az alkalomhoz kapcsolódó tevékenységek során nem történtek káresetek, az ilyenkor előforduló tűzesetekre sem volt példa a vármegyében. Balesetmentesen zajlott az idei minden szentek ünnepe a temetőkben és környékén. Az ilyenkor előforduló bűncselekményekre nem volt példa a vármegyében, mondta Komlósi Nékis Anett, a Tolna vármegyei rendőrfőkapitányság sajtószóvivője. Tolna vármegyében a temetők, illetve azok környékéről nem érkezett bejelentés, hogy akár sérüléses baleset, vagy egyéb baleset történt volna, illetve nem törtek fel autót, és nem loptak el értékeket a temetők környékéről, illetve a temetőknél megemlékező személyektől sem. Az ünnephez kapcsolódó szabályszegések, bűncselekmények nem történtek, az utakon azonban intézkedniük kellett a hatóságoknak, mondta a szóvivő. A kollégáink két olyan sofőrrel szemben is intézkedtek, akik a vezetés megkezdése előtt alkoholt fogyasztottak. Egyiküket a 65-ös főúton ellenőrizték munkatársaim, a 39 éves férfivel szemben alkalmazott légalkoholmérő nem haladta meg a bűncselekményi értékhatárt, így a sofőrnek 39 ezer forint közigazgatási bírságot kell megfizetnie, és 6 közlekedési büntetőpontot is kapott. Az ünnephez kapcsolódó tűz esetekre sem volt példa a térségben, erősítette meg a Tolna vármegyei katasztrófavédelmi igazgatóság. Az urnás és koporsós temetkezési formák manapság is egyaránt népszerűek, egyre gyakoribb szertartás előtt képek, videók lejátszása az elhunytról és családtagjaikról. A kegyeleti ékszerek az utóbbi időben kedveltebbé váltak. Ma is egyaránt népszerűek az urnás és a koporsós temetkezések. A hozzátartozók számára a módszer választása függhet a szokásoktól, a vallástól és a sírhelytől is. A szertartásokat megelőzően egyre népszerűbb az elhunytról megemlékező képek és videók lejátszása. Nyakas Barna orsolya szerint az elhunytnak a temetőben van a helye. Hozzátette, a kegyelet gyakorlását megnehezítheti, ha a hamvakat hazaviszik az emberek. Sok minden szükséges ehhez, ahhoz, hogy valaki hazavigye a hamvakat, azonban ebben szerintem nincsenek tisztában az emberek, tehát, és ugyanakkor nagyon nagy problémát is okozhat, hogyha valaki elviszi haza. Értem itt ez alatt a gyászfeldolgozásának a folyamatának a megkezdését például. A hozzátartozók számára egyre népszerűbbek a kegyeleti ékszerek. Ezek segítségével a családtagok az elhunytból egy kicsi részt magukkal hordozhatnak, mondta az ügyvezető. Vannak olyan nyakláncok, akár itt az irodában is, amikbe egy pici hamut tudunk tenni. Tehát ugye meg van bontva, és akkor azt így magán tudja viselni, valamint, hogyha pedig ezek az új lenyomatosak, akkor az elhunytnak az új lenyomatával készülnek gyűrűk, medálok például. Egyre többen választják az elhunyt szerettek szórását is. Szekszárdon erre az alsóvárosi temetőben van lehetőség. A vízhez közeliek akár a Dunában is elhelyezhetik az urnákat. Hivatalból indult eljárás egy őcsényi férfival szemben, aki a háza padlásán kannabisz növényeket nevelt. A szekszárdi rendőrkapitányság nyomozói kutatást tartottak a férfi lakhelyén. A padláson lefoglaltak egy teljesen felszerelt kannabisz termesztésére alkalmas sátrat, 17 fejlett növényt, valamint egyéb a növények ápolásához és a levelek feldolgozásához szükséges eszközöket és növényi magokat. A termesztőt előállították, majd gyanúsítottként hallgatták ki. A férfi beismerő vallomást tett, szabadlábon várhatja az eljárás befejezését. A paksi rendőrkapitányság munkatársai további gyanúsítottakat hallgattak ki egy korábban indult online térben elkövetett csalássorozat miatt. Ez év tavaszán kereste meg a paksi rendőröket egy bajba jutott férfi, akinek bankszámlájáról nem sokkal azelőtt közel 3 millió forintot emeltek le ismeretlenek.
A paksi nyomozók azonnal elkezdték visszakövetni a szálakat. Kiderítették, hogy a bűnözők az ország számos pontján követtek el hasonló módszerrel csalásokat. Az általuk okozott kára több mint 10 millió forintot is meghaladja. A rendőrök ezidáig 14 gyanúsítottat hallgattak ki, közülük egy 24 éves férfi letartóztatásban várja az ügy folytatását. Több fejlesztésről született döntés a tolnai közgyűlésben, többek között a Mazsi óvoda elé parkoló épül, és a Deák Ferenc utcáról a sporttelepre vezető út felújítására is sor fog kerülni. A beruházások mellett az önkormányzati dolgozók egyszeri plusz támogatása is napirenden volt. A tolnai testületi ülésen több projekt ütemezéséről is döntés született. A napirendi pontokat egyhangúan fogadta el a közgyűlés, mondta Apelszoffer Ágnes, Tolna polgármestere. Döntöttünk arról, hogy a Mazsi óvoda elé parkolót építünk. Végre megvan az engedély, megvan a terv, úgyhogy minden szakhatóság ezt jóvá hagyta, úgyhogy lefolytatjuk az eljárást, és én nagyon bízom abban, hogy még ebben az évben a Mazsi óvoda előtt parkoló fog létesülni. A Deák Ferenc utcáról a sporttelepre vezető út felújítására is sor fog kerülni, mondta a polgármester. Ugye nagyon sok közel 30 millió forintot fordítottunk ebben az évben az úthídkereten túl kátyúzásra. Ez két hét abban történt, és most arról döntött a képviselőtestület, hogy ezt az utat leaszfaltoztatja. Úgyhogy nagyon bízom abban, hogy ez is akár néhány héten belül meg tud valósulni. A településen továbbá a kulturális központ Mazsi művelődési házát és a tűzoltó laktanyát is felújítják. A sporttelep felé levezető úton a vízelvezetési problémák megoldására is sor kerül. A beruházásokon túl az önkormányzati dolgozókat is juttatásban részesítik, körülbelül 87 ezer forint értékben. A jövő év elején indulnak az új agrár- és vidékfejlesztési pályázatok, csak nem 2900 milliárd forintnyi forrás áll a gazdálkodók rendelkezésére, jelentette be az agrárminiszter. Nagy István nyilatkozatában emlékeztetett arra, kell törekedni, hogy a 600 milliárd forintos uniós vidékfejlesztési támogatást, amelyet a magyar kormány további 2300 milliárd forinttal egészít ki, a mezőgazdaság és a vidékfejlesztés hatékony támogatására fordítsák. Úgy vélekedett, ez a forrás elegendő a hozzáadott érték növeléséhez, a magyar élelmiszer termelés fenntarthatóságának erősítéséhez, a hazai gazdaság és vidékfejlesztési célok megvalósításához, valamint az uniós zöld elvárások egyidejű teljesítéséhez is. Az elmúlt évek válsághelyzetei megmutatták, hogy az élelmiszerellátás, az élelmezési önrendelkezés nemzetstratégiai, sőt már a világos, hogy biztonságpolitikai kérdés is, hangsúlyozta az agrárminiszter. Nagy István szerint a magyar kormány legfontosabb feladata az, hogy minél több eszközt és segítséget adjon a gazdálkodóknak, termelőknek és élelmiszeripari vállalkozásoknak, hogy alkalmazkodni tudjanak a gyorsan változó környezethez. Az agrárminiszter rámutatott, hogy az elmúlt bő egy évtizedben a magyar mezőgazdaság ágazati szintű jövedelmezősége kiemelkedő mértékben nőtt. Ennek ellenére komoly előrelépése van szüksége a hozzáadott érték növelésében, amely még mindig viszonylag alacsony. Újra fákat ültettek a dombóvári kisgyermekes családok októberben. A csemeték a város új polgárainak köszöntésére kerültek ki a közterületre. A program 2006-ban indult, és olyan népszerű, hogy új területeket kell keresnie az önkormányzatnak a kispolgárok tiszteletére rendezett fásításhoz évről évre. Fákat ültetnek a kisgyermekes családok Dombóváron október végén. Ez a család most a kisfiúk Nagy Ádám Nolen születéséről emlékezik meg a csemete elültetésével, de jövőre visszatérnének, mert márciusban várják kislányok születését, mondják a szülők. Jövő márciusban születik, majdnem egy időben. A kisfiunk is március 13-án született, március 25-re vagyunk kiírva, úgyhogy meglátjuk, mikor jön a kisfugi, igaz? Mert nagyon várjuk, úgyhogy mi nem tudjuk, mi lesz a neve, de majd mi gondolkodunk rajta, igaz? Az anyuk azt mondja, örültek, hogy lehetőséget kaptok a facsemete elültetésére. Nagyon örültünk neki, mert ugye a Covid alatt nem volt, ugye sógorom még akkor nem tudtak jönni,
csak később pár év múlva, vagy egy-két év múlva, de mi azonnal regisztráltunk, ahogy meghallottuk. Védőnő is, anyósom is küldte a képet, hogy lesz, úgyhogy igaz, úgyhogy jöttünk. A több éves hagyomány minden évben népszerű, amikor megrendezik, mondja az alpolgármester. 2006 óta létezik a kispolgárok faültetése, és most már újabb területeket kell bevonni, mert hála Istennek, hogy 2006 óta eltelt már 10 nem tudom hány év, és annyi kispolgára van, kis újszülött polgára Dombóvárnak. És hát most 34 család ültet fát a kisgyereküknek a születése alkalmából. És egy nagyon szép hagyomány, tehát megéri bizonyos családi ünnepeket is ide eljönni, megnézni, hogy az ő neki ültetett fa az mekkora éppen, az egy nagyon klassz dolog. Újabb és újabb területet kell keresnie az önkormányzatnak, hiszen egyre több gyermek születik a városban, mondja Kerényi Zsolt. Egyre több baba születik, és ez óriási öröm. Hát ugye volt olyan, amikor eléggé mélyen voltunk így demográfiailag, tehát alig született a gyerek, de most a bölcsödék, illetve az óvodáknak a létszámán is látszik, hogy nagyon szépen így gyarapodunk. Például a bölcsödét is ugye bővíteni kellett az elmúlt évben, mert egyszerűen nem fértek el, és úgy néz ki, hogy további bővülésre is szükség lesz, hála Istennek. A faültetés után a kisgyermekes családokat lefotózták a helyszínen. Valamint emléklapot kaptak, illetve a gyerekeknek édességgel kedveskedtek a szervezők. A Dombóvári Szívklub 30 éves fennállását ünnepelte a hétvégén. A tagok megemlékeztek az elmúlt 3 évtized meghatározó eseményeiről, de a jó hangulat mellett természetesen az egészségmegőrzésről is szó volt. 30 éves a Dombóvári Szívklub. A jubileumi ünnepséget a Városművelődési Házában rendezték meg, ahol a 30 év rövid összefoglalása után egy kis fogadással várták a vendégeket. 30 évvel ezelőtt indult el a Szívklub, és az volt az indítatás, hogy vizsgálat közben nincs idő arra, hogy a betegekkel hosszabb ideig beszélgessünk el, mondjuk, hogy mi az oka a betegségnek, és úgy gondoltam, hogy ilyen célból érdemes lenne létrehozni egy klubot, ahol kötetlen körülmények között lehet megbeszélni ezeket a dolgokat, felhívni bizonyos dolgokra a figyelmet, megelőzésre, egyebekre, és végül is így indultunk, hát olyan 8-10 fővel indultunk, most jelenleg 60 fő tagja van az Egyesületnek. A rendezvényen Dombóvár polgármestere Pintér Szilárd is részt vett. A város első embere elmondta, mekkora szükség van a Szívklubra és a hozzá hasonló civil szervezetekre egy városnak. Minden civil szervezet nagyon fontos a város számára, de közülük is kiemelkedik a Szívklub Egyesület, akik az idén ünneplik fennállások 30. évfordulóját. Azt mondom, hogy az a feladat, amelyet ők felvállaltak ezelőtt 30 évvel, az nagyon nemes, és azt is gondolom, hogy ők ezt nagyon sikeresen teszik, mert ez a civil szervezet, amely 30 éve működik, és ilyen széles körű tagságot tudhat magamat, mint ők, az azt gondolom egy nagyon jól működő civil szervezet. A Dombóvári Szívklub rendezvényen a köszöntőket egy kisebb állófogadás, majd egy bál követte. A vidám ünnepségen a vendégek együtt mulatták az időt, ünnepelték a szívegészség terjesztéséért dolgozó egyesület 30 éves munkáját. Regionális híreink következnek. Óriási volt a forgalom a pécsi köztemetőnél, már szerda délelőtt elindultak a sírokhoz az emlékezők. Elismerés és siker Ausztriában, tarolt a pécsi művészeti kar az innsbrucki kiállításon. Rendkívüli időjárás és egészség, mindenkit megvisel a szokatlanul meleg idő. Óriási volt a forgalom a pécsi központi temetőnél szerda délelőtt. Sokan indultak el, hogy a sírt kertben emlékezzenek szeretteikre. A virágárusoknál is sokan megálltak, hogy koszorút vagy csokrot vegyenek a sírokra. A kereskedők azt mondják, emelkedtek az árak, mint minden területen az elmúlt időszakban. Sokan kilátogattak a pécsi központi temetőbe már szerda délelőtt. A virágárusoknál nagy volt a forgalom. Az egyik elárusító helyen azt mondták, drágábbak a virágok, de figyeltek arra, hogy mennyit emelnek az árakon. Nem emelkedett, de olyan nagyon igyekeztünk, nem, mert hát nyilván mi is tudjuk, hogy elég szűkös a pénztárca, de hát valamennyit muszáj volt tavalyi évhez képest, de olyan nagyon sokat nem hiszem, hogy emeltünk volna. A vásárlói szokások eltérőek, van, aki egy-két szál virágot vesz csak, van, aki pedig mélyebben belenyúl a pénztárcájába. Szerintem úgy lehet olyan 4 és még akár 15-20 ezer között is.
Ekkora összegek között költenek az emberek, ez a tapasztalata az eladónak. A hírek szerint az őszi meleg nem tett jót az ilyenkor legnépszerűbb virágnak, a krizantémnak. Nagyon változékony volt az idejében az időjárás. Most ez az utóbbi két hétben ez a sok eső nem túl jól jött a virágok számára. Kriszt Martin azt mondja, nekik is emelni kellett az árakon. Az idei évben emelkedtek az árak egy 100-200 forintot szállanként. Az árak nagyon megemelkedtek, mondja ez az idős nő. Nagyon, legalább 20-30%-kal a tavalyi, meg a tavaly előttihez. Hát mint minden, hát nem csak az, ezek a kellékek, sajnos. Minden évben hallani arról, hogy a kivitt virágok, mécsesek eltűnnek a sírról. De ez nem általános tapasztalat, mondja Böröc Ernőné. Nem tapasztaltam, hogy elvittek volna valamit. Nekem itt hátra, erre fele vannak a halottaim. De én nekem nem tűnt el soha semmi még eddig. Hát hallottam már dolgokat, hogy elvittek tartott porcelánt, meg ilyeneket. De én nem tapasztaltam még, hál' Istennek. Kint az utcán és a temetőben is rendőrök, civil ruhás nyomozók figyelnek arra, hogy ne történjenek lopások az ünnepek alatt. A Siklósi úton minden szentek idején úgynevezett halszálka alakzatban is megállhatnak az autósok, így próbálják könnyebbé tenni a parkolást. November 2-án reggel 7 óráig a Siklósi úton a Kanizsai Dorottya út irányából a belváros felé haladva a kereszteződéstől számított 30 métertől a temető déli bejárata előtti 30 méterig a jobb szélső sávban 45 fokos szögben várakozhatnak a járművek, a megállni tilos jelzőtáblák ideiglenesen hatályukat vesztik. Fontos kiemelni, hogy autóval csak akkor hajthatnak be a pécsi sírkertbe, ha rendelkeznek mozgáskorlátozott igazolvánnyal. A központi temető reggel 6-tól este 8-ig van nyitva, november 9-éig. 1000 kiállított műalkotás, sok ezer látogató mindössze 3 nap alatt. Soha ennyien nem voltak még az Art Fair in Innsbruckban. A kiállítás művészileg legelismertebb, legvonzóbb és központi standjával minden szakmai elismerést besöpört a Pécsi Tudományegyetem művészeti kara az október 27-e és 29-e között megrendezett 27. Art Fair nemzetközi művészeti kiállításon és vásáron. Pécsi zenészek előadása és pécsi képzőművészek alkotásai ezeken a telefonos felvételeken. Az ausztriai Innsbruckban vett részt a Pécsi Egyetem művészeti kara. Itt tartják minden évben az Art Fair nemzetközi kiállítást és vásárt, ahol most hazánkat képviselték a pécsi művészek. Mi nekünk most lehetőségünk nyílt a 27. innsbrucki Art Fairen, hogy a magyar kultúrát képviseljük, kiemelt résztvevőként központi pavilont kaptunk. Általában ilyen 20-25 négyzetméteres pavilont kap egy kiállító, mi most 220 négyzetméteren mutathattuk meg magunkat, illetve a pavilonon túl még nagyméretű szobrokat is kiállíthattunk. A művészeti képzés legszélesebb palettája a Pécsi Egyetemen van Magyarországon, ezt akarták bemutatni. Ezért a képzőművészeti alkotások mellett bemutatkoztak az előadó művészek is. A zenészeket is vittünk itt, tehát ők föléptek a megnyitón, illetve koncertet adtak magában a pavilonban is, tehát képzőművészeti tárgyak között koncertet adtak, és a táncosok pedig szintén fölléphettek, tehát így egy teljes portfóliót tudtunk bemutatni, és ezzel is emeltük tulajdonképpen az eseménynek a rangját, amit minden oldalról, tehát maga a tulajdonos is, a város részéről is, a szakma részéről is mindenhonnan pozitív visszajelzést kaptuk, és hát egyértelműen kinyilvánították, hogy tulajdonképpen mi az Art Fairnek most egy nagyon különleges színfoltja voltunk. A dékán azt mondja, a vásár tulajdonosa külön megköszönte, hogy ilyen szinten képviselték hazánkat. Gyűjtők és galériák is részt vettek az eseményen, ahol a műkereskedelem is előtérbe került. Kicsit becsapós az elnevezés, hogy vásár, mert a szakmai jelentősége nem abban van, hogy hány művet adunk el és hogy mennyiért. Minden standon egy-két munkát adtak el, tehát nem a volumen volt a lényeg, hanem a szakmai kapcsolatok, és sokszor igazából ez a nagyobb kifizetődő. És hát azt el kell mondjam, hogy lehetőségünk nyílt arra, hogy majd jövőben is visszatérjünk, illetve
más ausztriai helyszínen is, nem nemzetközi vásáron, hanem klasszikus kiállítás formájában. Például úgy néz ki, hogy Salzburgban lesz majd lehetőségünk jövőre egy kiállítást rendezni. Tehát ezek, igazából minket ezek a szakmai kapcsolatok és lehetőségek érdekeltek. Azért a pécsi alkotóktól is vásároltak műveket, árulta el Lengyel Péter. A 27. Art Fair művészeti kiállítást és vásárt október 27-e és 29-e között tartották Innsbruckban. A rendkívül szokatlan őszi időjárás valamennyiünk szervezetét megviseli. A váratlan váltakozó frontok, vagy éppen az évszakhoz képest meleg idő a szív- és érrendszeri betegeknek okozhat súlyos problémát. Ez még az egészséges ember idegrendszerének sem tesz jót, napi szinten befolyásolja azt. A témában a PTL Foglalkozás Egészségügyi és Munkahigiéni és Központ vezető orvosát, dr. Tibold Antalt kerestük fel. Az állandó időjárási környezet a legegészségesebb az emberi szervezet számára. A most uralkodó szeszélyes ősz cseppet sem kedvez az egészségünknek, mondta dr. Tibold Antal, a PTL Foglalkozás Egészségügyi és Munkahigiénés Központ vezető főorvosa. Számos statisztika bizonyítja, hogy a kvázi legmagasabb átlagos várható életkort azt olyan területeken érik el, amik valamilyen szinten elzártak és nagyon állandók az időjárási tényezők. Tehát az jól látható, hogy a különféle frontoknak a betörése, ugye Cseh Tamást idézzük, frontátvonulás, gyors váltakozása az eléggé meg tudja viselni az egészségünket. Sokak ezt valamilyen szinte civilizációs megbetegedésnek is tekintik. Jelenleg egy hideg front tört be a Kárpát-medencébe. Az elmúlt napok kellemes napsütéses időjárása után egy hidegebb, markánsabb, szelesebb időjárás érkezett térségünkbe. Ezeknek az időjárási tényezőknek a hatásait magunkon is érzékelhetjük. Jellemzően ilyenkor gyakrabban fordul elő a fejfájás, akár a tenziós típusú, akár a migrénesre gondolunk, szintén nagyobb gyakorisággal fordul elő, illetőleg a különféle krónikus megbetegedések, mint szívérrendszeri megbetegedések és a reumatológiai megbetegedéseknek a manifestációja is ilyenkor gyakoribb. Tehát úgy gondolom, hogy a sürgősségén dolgozó kollégák meg tudják ezt erősíteni, hogy a hidegfront érkeztével vagy annak elvonulása után azért meg szoktak telni sajnálatos módon a sürgősségi osztályok várói. Ilyenkor főleg a szívérrendszeri megbetegedésben szenvedő betegekre kell gondolnunk. Ilyenkor az emberek ingerlékenyek, zaklatottabbak, mint kiegyensúlyozott időjárási körülmények idején. Az otthon és a munkahelyi súródások száma is megnövekszik. A közlekedésben pedig különösen nagy jelentősége van, milyen idegállapotban ülünk a kormány mögé. A reakció idő megnő, a közlekedés szempontjából is veszélyeztető faktor az ilyen időjárás. Ilyen esetekben csak azt javasolhatjuk krónikus betegeknél, hogy fokozatosan figyeljenek a gyógyszereik szedésére. Tehát, mint azt említettük, ilyenkor azért a szívérrendszeri történéseknek a valószínűsége megnő, ezért akik amúgy is kezelés alatt állnak, nagyon fontos, hogy ilyenkor a szabályok betartására fokozottan odafigyeljenek. Figyeljünk oda a megfelelő folyadékfogyasztásra, a kiegyensúlyozott táplálékfogyasztásra és a mozgásra, szervezetünk fittségére, javasolja a főorvos. Végül mutatjuk Tolna vármegye legfontosabb híreit még egyszer röviden. Zavartalan ünnep, nem történt káreset a temetőknél. Temetkezési hagyományok, új szokások jelentek meg. Testületi ülés Tolnán, több projektről döntöttek. Fát ültettek a babáknak, 34 dombóvári család kispolgára kapott csemetét a városban. Pénteken újabb ciklon érkezik térségünkbe, a ciklon előoldalán érkező meleg fronttal már országszerte erős, helyenként viharos déli szélre, alapvetően felhős időre és nyugat felől érkező szorványos, ismétlődő záporokra van kilátás. Néha zivatar is kialakulhat. A ciklon hideg frontjának megérkezésével várhatóan legyengül az északnyugatira átforduló szél, és délutántól nyugat felől elkezd felszakadozni, csökkenni a felhőzet. Friss hírekkel legközelebb holnap este jelentkezünk, addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valami, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor azt osszák meg velünk is, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!